Sziasztok! Szeretettel üdvözlök mindenkit a csatornámon. Ma is nagyon finomat készítettem. Igazából olyan túl sokat erről az ételről nem fogok beszélni, mert itt a lényeg lett volna a szilvaszószom. Tehát ezért tettem föl, mert igazából ilyet már csináltam, ez a mézes, mustáros, sertésszelet, bőhagymával, jó szaftos, és egy egyszerű rizi-vizi. Tehát erről sok mindent úgy nagyon nem tudok hozzáfűzni, finoman van fűszerezve, húsi, és ugye a méz meg a mustár dominál, meg jó bőhagymással lett puhára, vajpuhára sütve, a rizi-vizit azt meg ugye, azt se kell lecsetelni. Hát szilvaszósz, de nézzétek meg milyen jó. Ja, összebotnixeltem, nem akartam darabokat benne. Rá akartam ugye vagy a húsi mellé, és akkor lehet tunkolni, vagy éppen rá folyatni. Na jó, van, már nem tudok beszélni. Tehát ki hogyan szeretné enni, csak hát elcsesztem. Hát igen, elmondom, hogy hogyan kellett volna, hogy készüljön. Tehát igazából, hát nem is tudom, egy olyan 50 dekányi szilva volt, nem tudom, de azért azt tudjátok, hogy ez nem az az igazi szilva, ami otthon van. De így, hogy az ember fűszerezi, így ugye nincs semmi gond vele. Hát azt persze így fölvagdostam, és akkor ami ugye került bele, hát nyilván ugye vizet kell ráönteni, és akkor a maga a fűszerezés, került bele egy gerezd fokhagyma, került bele egy teáskanálnyi gyömbér, de lehet reszelni is akár frissen, került bele egy körülbelül teáskanálnyi fahéj, egy, hát nekem egy kicsit több, mint egy evőkanálnyi cukor, mert mondom, ez a szilva, ez nem olyan finom, akkor került bele két, és kell lehet beletenni almaecetet, két evőkanálnyit, de én azt kihagytam, és én inkább egy fél citromlevével locsoltam meg. Meg egyébként sincsen almaecetem, csak rendes, erősebb ecet. Meg hát én nem tudom, szerintem így sokkal pikánsabb, hogy citrommal. És akkor nyilván só, meg fekete bors, és a másik, hogy ugye csili pehely. De hát nekem van, pehely az nincs itthon, de van csili porom, és gondoltam, hogy egy picit, mert én igaz mindig mondom, hogy így csilisen, úgy csilisen készül, de én mindig vigyázok a csilivel. Szeretem, ha enyhén csípős, de a nagyon durva csípős dolgokat nem, ami elveszi már a kaja ízét, stb. Tehát én nagyon óvatosan szoktam ezzel bánni, és hát a fiúk azok, ha akarnak, mindig külön megerősítik maguknak. Na hát ez most az ő szájuk íze szerint jött, mert az a puder az úgy megömlött, jó nagy adag, hát nem tudtam, hogy így ilyen gyorsan szóródik, úgyhogy hát több került bele, mint amit szántam volna, de egyébként nagyon finom. Tehát ízre nincs vele semmi baj, de uff, elég csípős, tehát nekem ez már durván csípős, úgyhogy sajnos ez most nekünk kimarad, de azért gondoltam, ezért nem is szedtem, ez a lányom, tálaltam ki, én már ettem, meg most jöttek haza. Úgyhogy ez a fiúké lesz. Hát ők majd örülnek, mert ők meg pont ezt szeretik. Tehát nem olyan értelemben rontottam el, hogy nem jó a maga az étel, hanem hogy hát nem akartam ennyire csípősre, de sajnos így jártam. Úgyhogy, de fogadjátok szeretettel ezt a receptet is, mert itt a szilván volt a hangsúly, mert hogy mégiscsak ugye mondtam, most már ilyen ősziesebb ételek lesznek. Én nekem még maradt egy kis mandarinos csirke tegnapról, én azt tettem a rizibizivel, és ahhoz akartam volna ezt a szilván, de hát kimaradt. De fogadjátok szeretettel ezt a receptet is. Egyébként meg aki nem szereti a csípőset, az egyébként nem muszáj, hogy tegyen bele, tehát abszolút nem muszáj, elég ott benne van a gyömbér, meg egy kis fahéj, jó ízt adna. Úgyhogy, szóval fogadjátok szeretettel, ha gondoljátok, készítsétek el, és iratkozzatok fel a csatornámra, nagyon-nagyon nagy segítség lenne. Nagyon szépen köszönöm, hogyha megnézted a videót. Csoda szép napot kívánok mindenkinek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!